Sziasztok srácok, a mai videóban Robloxozni fogunk. Lucky Block. Ember. Hát ez egy jó lesz, amúgy esküszöm. Nem taco. Na gyerekek, nyissunk. 1 órás lesz az egész event. Nyissunk. Apátok most nyit egyet. No, kiskutyus. Hát az... Látjuk. Majd ezt is. Potot ugye azt a napi sorozatban mutattam. Aki nem látta, az most nézze meg. Látjál. Oda többet. Oldod. De most megint a kis kutyus. 1,6 millió. És azért hagyom meg, hogy az elvántik tármál. Takos. Aj, battyám. Én 10-szeres lek az lópakét nem adott. Gyerekek, nem nézzünk oda. Nézzünk oda, jó szar. Spagetti toaletti. Pakramat mamat. Azt kapjon meg glitchet. Akkor fullos. Glitchelni fullos is lenne. Aki nem tudnám mi az a Taco Tuesday, az egy event Robloxon belül egy ilyen, olyan, mint egy admin abuse Forti volt, ha valaki Forti-sel játszik. Battyám, Kobofant elefantok, onnan kell. Hát ezen kapott semmit. Még csak gold jött. Na szóval, aki nem tudná mi ez, akkor annak most elmagyarázom. Ez egy, hogy mondjam, egy olyan event, amiben kaphatsz jó dolgokat, de egyben rossz dolgokat is. Nyilván csak rossz dolgok alatt, én úgy értem, hogy ilyenek. Hát például ilyeneket, ezeket mind. De kaphatsz ilyeneket, és egy secret lucky blockot. Double. És igazából erről szól ez az egész. És amúgy az ennyi is volt a 10-szeres lak, tehát hogy ezzel léptem én föl, hogy a 10-szeres lakot így megkapjam. De Szemi majd úgyis írni fog, a Szemi, aki nem tudná, sőt, most elmondom, ez a Steel, a Brain Rot Robloxon belül egy játék. Biztos, hogy sok... Késik a hang. Biztos, hogy sokan ismerik. Mert... Mi van? Be lehet most jönni, tehát ez ahogy. Aha. Oké. Battyánk lesz Trallaritas-t spawnolt nekünk. De szeretem. Mindegy, szóval, aki nem tudná, ez a Robloxon belül az egyik leghíresebb játék, már 45,7 billióan kipróbálták, ami nagyon durva. Tényleg az
rengeteg ember. Pont egy teszaúrként, most utána visszaálltam, az G. Szóval annyi a lényege, hogy vagy, és akkor ilyen brérotokat lehet szerezni, ilyen figurákat. Kis figurák. Semmi más, csak figura. És ő a kreátor, ő itt Sammy. Igazi nevét nem tudjuk, nem lehet tudni. Azt tudjuk, hogy Sammy a kreátor neve. Hát gondolom nem rendes neve, de kreátori neve. Az az, hogy Sammy. Ennyit kell tudni. Bátyám, az olyan maestróba az elefantot. Közben kinézek ide. Ember, ez Lost Runner, itt ez nem jött rosszul. Most nem fog semmi mondani csinálnak, szóval vágás jön, és mindjárt visszatérek. Na itt vagyok. Akkor nem úgy tűnik, mint hogy jött volna valami. De ezt majd megtudom. Közben szerintem én visszabámegyek oda. Ez amúgy így nagyon OP. OP, hát. Nem azt mondom, hogy hú, látom ezt, hogy mit csinál Sammy. Nem azt mondom, hogy OP, csak én legalább tudom, hogy mit csinál épp ez a majom. Minden írva generál. Ja, mindig generálás. De Nubini Pizza Nini kapott. A Secret meg nem kap. Hát amúgy gyerekek. Nem tudom, írta Sammy, mert vágás volt, szóval lehetetlen tudni. Ez tényleg szép lehet. Tim Cheese. Azért beszélnem, mert nem volt még meg. Nem tudom, szerintem adom mindjárt az utcáimat. Mindent. Amúgy ezek nem durvák. Tette úrtestvér, spónolj már, és akkor elripörtöm a cuccokat. A Secret legjobb blokkot pont nem kér. Akramatnálatot eladjuk. Már nem kell nekünk.
Surprise Trooper elefant tuti nem fog beadni, mert az a legritkább a játékban. Meg is mutatok az indexnél, meg is mutatom az indexnél. Rengeteg cuccom. Itt ez. Ez a Strawberry Elefant, ez a Mew, Dragon Cannelloni, ez nem tudom mi, Spaghetti Toaletti, ezek nagyon durva, ezek a legdurvább bejáratok. Csak legyen ma a vége. Ha megvárom, hogy mi történik, akkor hogyha én itt maradok. És lejár a radioaktív. Akkor kidob automatikusan. Lejár. De mindig itt van. És kimegyek. Így. És megpróbálok visszamenni. Itt vannak még a számok, szóval ennek nincs még a vége akkor, amikor a radioaktív eventnek van vége. Szóval a glitch az nagyon nyomja. A testvérünk az érzi a ritmusvedet, az a tudogramon falból együtt, hogy érzi a ritmusvedet, ez az a baj, hogy 3 óra múlva lesz ez. Úgyhogy ez még csak az early bird-ös videó volt. Akkor úgyis fölfogom az egész eventet, szóval ez a videó most ennyi. Egy jó 3 óra múlva, 40 perc múlva találkozunk az eventen. Szóval, peace.